Köszöntelek titeket, drága nézőim! Eljött az utolsó Dragon 10-es túravezetésem. Félelmetes volt ez a négy pálya, komolyan mondom, meg hát ezek a hibák is, amik voltak, meg hát jó. Na, szóval szenvedtem bele egy keveset, és az utolsó pályánk a Spear Market lesz, egy 800 tikettes Conquest Large mérkőzésnek lehettek szemtanúi, kérem szépen, hölgyeim és uraim. És hát Spear Marketről azt kell tudni, hogy ez egy totálisan infantry pálya. Jó, mondjuk itt legalább vannak járművek, de az a gáz, hogy lassú jármű, és hát dög nehezen irányítható, és irányítani és lőni egyszerre nem lehet benne. Úgyhogy elég érdekes, és hát a szűk utcában nem is nagyon tud lavírozni, és nem is mindig mindegyik kontrollponthoz tud oda menni. Hát mi elkezdtük most húzni az át, és hát jelenleg 3 pont van a mi kezünkön, az állás jelenleg 797 tiket nekünk, és 784 az amerikaiaknak, igen, mi vagyunk az oroszok. Hát kicsit csapódnak be ide a gránátok, próbálom feltámasztani a többieket, de elég erős tűz alatt tartanak minket. Hát igen, ez egy nagyon pörgős kis pálya, és nem egyszerű itt a életben maradás, de úgy néz ki, hogy talán most sikerülni fog. Oh, és ott egy elemi, jó, végeztem, de hát na igen. Több szintes a játéktér. Úgyhogy itt a tetőkörön is elég rendesen tudnak csipázni. Jó, gyerekek, ez már vagy a harmadik köröm, amitől nagyjából megőrültem. Volt egy olyan rész, ahol egy csávóka leállt mortálozni, és akkor mortál látszódott az egész gyerekből. Akkor egy kicsit csodálkoztam, mert magától mozgott a mortál, azt mondom, mi a what the fuck, de hát na. Utána rá is írtam, hogy ott bizony ott enemy található, csak hát megint olyan jó a játék, hogy egyszerűen nem látszódott a karakter, csak a mortál, amit használ. Érdekes. Roppan mód érdekes. Remélem hamarosan azért legalább egy minimális patchet fognak dobni, egy laza 5 gigásat, gondolom én. Mert hát, na, szóval igen, ráférne a játékra. Ja, de mondjuk tök fölösleges, mert jön az utolsó DLC, és akkor kezdődik az egész tortúra előről, ugyanúgy, mint a BFR-omnál. Ó, ott egy fickó, le kéne lőni, és nem tudtam lelőni. Na, majd most, ott még RPG-znek, Istenem. Meg jó, hogy izé nem nagyon tudtak rám sebezni. Jó, itt most takarásban vagyok, úgyhogy zsírkirály. Na, ott egy fickó, vele meg kéne birkozni. Jó van. Ja igen, és ezen a pályán muszáj bulldogot használni, mert tulajdonképpen vagy AC-23-at, ez a két fegyver dominál jelentős részben. Hát én most a bulldogot választottam, mert egyrészt ki akarom gyűjteni hozzá a perkeket, meg mit tudom, ezzel hatékonyabb vagyok ezen a pályán, mint az AC-23-mal. Nem tudom miért, szerettem volna én is rájönni a titokra, de nem jöttem rá, úgyhogy maradtam a bulldognál. Hát hiába. Na. Hát kicsit nehezebb lesz a játék, mert hogy elveszítettük a egyik kontrollpontunkat, és másik kettő elkezdett villogni az enemy oldalán, úgyhogy lehet, hogy újból visszaszerezzük magunknak az előnyt. Én megpróbálok így besatlakozni a B-hez, kisebb-nagyobb sikerrel. Ezt is fel kéne deríteni, hogy merre található az ellenség. Hát mivel tudjuk húzni az ászlót, gyanítom, hogy nem nagyon van is senki. Igen. Jaj, Istenem. Remélem azért az utolsó DLC nem lesz azért ennyire kínszenvedő, bár ahogy a DICE-ot ismerem manapság, fúj. Lesznek nekem még gondjaim, úgy érzem. Azt mondja, nincs az ellenfélnek kontrollpontja, úgyhogy macerásan tudnak majd lesz. Na, kellett megszólalnom, egyből be is pirosodott kettő. Nem baj, akkor jövünk ide föntre, mert ez is elkezdett beszürkülni. Ó, és itt jön valaki mögöttem, úgyhogy kicsit bekempelek ide, hát ha van olyan ostoba az illető úriember, hogy jönni fog utánam. De nem jön utánam. De miért nem jön utánam? Gyere már utánam, légy szíves, kérem szépen, nem jön. Jó, hát akkor muszáj vagyok keresni embert. Jelenleg nem tudom. Ó, és ott van, és nem én ott van. Ezelőtt már volt egy ilyen Conquest Large-os köröm, ahol végig én voltam az első, és a kör 3/4-ig tulajdonképpen csodálkoztam is, mert amúgy nagyjából jó ment, a játék pedig fullon volt a szeró végig. Aztán az utolsó, mit tudom én, 10 percben meg egyszerűen egy embert nem bírtam megölni, mert akárkire rálőttem, ők egy lövéssel megöltek engem. Na, mondjuk ez is egy érdekes izé volt. Néha nem tudom, tök késő, lehet az egeremmel van valami, de hiába nyomom a gombot, hiszen nem reagál. És nem jöttem rá, hogy ez most a játékban van, vagy mit tudom, az egerem túródott el, de hát idáig működött, meg nem szoktam a földhöz csapkodni. Fölösleges energiáimat máshol vezetem le. Mit tudom én, elmérkedek atomfizikán, meg ilyenek.
Ah, mintha ott lenne valaki, vagy lett volna valaki, mindesetre én maradok most a biztonságban egyelőre. És mögöttünk is volt egy illető úriember, de hát hamarabb végeztek vele. Nem baj, befoglaltuk a B-t, és menni kéne tovább a következő kontrollpontunkra. Közben figyelgetem itt a minimapot, mert össze-vissza minőtt piros három szögek vannak körülöttünk, csak épp nem tudom, hogy velem egy szinten, felettem, alattam. Hát mondjuk alattam nehezen, na jó, mondjuk ha én lennék fönt, akkor igen, na, de most jelenleg a fölszinten voltam. És próbálok felgyúlni, de az erre is meglapulni. Szép sunyi. Mint látható nem mozdult a csík, magyarán rogyásig van itt enemivel, és most mozdult. Ami azt jelenti, hogy itt van még valahol egy úri ember, átjöttem a másik oldalra. Két oldalról kapjuk a támadást. Ó, és már is jön, ez is sikerült végezni az illetővel, de hát ő is végzett én velem. Igen, újabb döntetlen a játékban, elő szokott ezt feldülni, kérem szépen. Jó, mondjuk ezzel nincs is semmi bajom, csak ez a nulla healt. Na mindegy. Azt mondja, itt vagyunk, ahol is vagyunk? Ja, itt a B-nél vagyunk, igen. Ez az utolsó kontrollpontunk, amit most be is szürkült, ugye most mi vagyunk slamasztikába, kérem szépen, hölgyeim és uraim. Megpróbálom húzni a zászlót, egyelőre nem mozdul sem, mert sem magyarán egy ember van itt rajtam kívül. Á, és ott egy piros felirat, és... Á, de simán átmászik a izén, és a fejére céloztam, ha? Na, has, végre! Tudtam ölni egy embert, nem hiszem el, komolyan mondom. Így befoglaljuk a B-t. Jók vagyunk. Az állás jelenleg 702 tiket, és rohamosan csökken a miénk, és 641 tiket van az amerikaiaknak. És így gyorsabban is pörög a tiketjeink, mint ahogy gondoltam. Azt hittem, hogy az ellenséges izé Claymore lesz, de szerencsére baráti volt. Jaj. Már csak ki kéne találni, hogy merre nyomuljunk, ki kéne találni. Szerintem most megnézem magamnak a célt, mert egyrészt arra rég jártam. Mert úgy látom, mintha lenne Commander, aki kiadta nekem utasításba, hogy takarodjak azonnal a célre. Úgyhogy most jó fiú leszek és elmászok odáig. Viszont kitérnék most, gyerekek, a Commanderre ezen a pályán. Mert hogy a DICE elkövette életének egyik legnagyobb balfasságát. Missilét rakott erre a pályára. Tomahawkot, geci! Hát annyiszor lelőtt engem a Commander, mint idáig a 300 óra alatt, amit a játékba töltöttem egyszer sem. Volt olyan, hogy a Commander lett az első az egyik körbe, és csak annyit csinált, hogy ült, azt cruise missile, és mivel baromi kicsi a pálya a kontrollpontok húzásánél mindig millióan vannak ott, így gyalázatosan multikilleket ért el folyamatosan. És hát sikerül egy embernek egy olyan szerverre felmenni, ahol csak egy oldalon van Commander, akkor tulajdonképpen olyan, hogy hát gyerek, ingyen kaptál egy csomó killt. Komolyan mondom. Volt olyan is, hogy bementem foglalni, mit tudom én, az elpontot, és hát be volt kapcsolva ez a izé, hogy tudtak dumálni nekem a emberkék, és akkor ott vagyok a ponton, és belém csapódott a cruise, viszont meghaltam természetesen, és még a Commander volt olyan kedves, és közölte velem, hogy megtisztult az hóna. Úgyhogy nagyon jól esett. Kérem szépen, de komolyan mondom, az ilyen baszott a járműves pályákra, mint például Caspian Boulder, ott azt hiszem nem lehet ilyen rakétával izé nyomulni. Már olyan sokat nem használtam a Commander, talán asszonynak a tabletjén egyszer-kétszer izéltem, de hát ez nagyjából olyan, mint hogyha egy tóparton akarnék horgászni, annyira izgalmas kb. Na és akkor a lényeg az, hogy az ilyen értelmesebb pályákra, ahol aminek lenne is értelme, nem rakják be azt a túrót, ide meg berakják ezt. És akkor... Mit lehet az ellen csinálni? Még kivédeni se tudják az emberek, komolyan mondom nektek. Mit csináljunk azzal? De szóval most, hogy így mondjátok, lehet, hogy fel is fogok majd menni Commanderkedni, azt már azért csinálok erről egy videót. Majd meglátom, mennyire leszek hangulatban, de ez röhely. Komolyan mondom emberek, meg megint miért röcsög ez a túró? Állandóan, de ez csak ezen a pályán, öcsém. Idáig mindig 45 FPS-en megvolt, és volt olyan köröm, hogy a 25 FPS-t alig bírtam tartani. Mert mit tudom én, valami van, szóval most komolyan. És néha, de most is úgy röcög ez a szar, hogy közben írja ki nekem a action, hogy 45 FPS. Mi van ilyenkor? Mitől? Hogy? Meg se a többi. Na mindegy. Szóval kicsit kikészített idegileg ez a játék, de komolyan mondom, és nem a játék, mert a szerencsétlen játék nem tehet róla, hogy akik megalkották, azok egy pénzéhes geci állatok voltak. Már elnézést a kifejezésért, de hát lassan egy jó pár évnyi szenvedés után azért néha kifakad az emberből, hogy komolyan mondom, tényleg én
rengeteg, még a BF3 idején is ott panaszkodtam, hogy csinálnak egy játékot, csak a spektátort elfelejtik belerakni, véletlenül, természetesen akkor meglátták volna egyből az emberek a spektátorban, hogy akkor mekkora fatális fasságok vannak abban is. Hát ott meg alátszénig ezt a fontot, de jó fej, na mindegy. És akkor hát ezt kihagyják, és akkor úgy közvetítsél akármilyen kupát, hát a magyar kupát, az Infancy Fast Cup, a Last Capture kupa, meg volt még talán még egy-két kupa, de már nem emlékszem a nevükre, a lényeg az, hogy egyébként közvetítsél úgy valamit, hogy egyszerűen esélyt nem kapsz arra, hogy te azt normálisan tudjad közvetíteni. Ez volt a legnagyobb bajom a BF3-nál. És akkor természetesen eljött a BF4, Commander mód, Spectator mód, ment a hype, marketing ezerrel, és én komolyan mondom, ügyvéd lennék, én úgy beperelném az IE-t ilyen vásárló megtévesztésén, hogy ez valami hihetetlen, hát komolyan. Félelmetes, hogy mennyire elcseszték az egészet. Pedig ha rendesen megcsinálják, komolyan mondom, szerintem 15-ször többet kerestek volna, mint akármi más játékkal, amivel kereshettek volna lóvét, de mert ha most megcsinálják, hogy tényleg faint legyen, mit tudom, e-sportnál is nem az van, hogy felmennek a játszani a srácok, és akkor leállnak a szerverek. Hát nem volt olyan, nem emlékszek olyan kupára, hogy nem lett volna ilyen probléma, hogy leáll a szerver, ledobálja az embereket, és egyszerűen, ó, hát ez egy kompetitív játék, mekkora jó már, ó, és csináljunk belőle kupát, hát az első az természetesen, ha persze csinálunk kupát, toljátok a lóvét, hogy van, megcsináljuk, öcsém, ennyi pénzért, ki nem csinálná meg. És akkor megcsinálják, de hát úgy túró az egész, ahogy van. Komolyan mondom, hát ez egy nevetséges. Nem tudom, mihez kezdjünk, de hát a Battlefield Hardline-nal én már nem fogok foglalkozni, amúgy meg a gépem se szerintem fogja bírni. Kijön majd a Battlefront de szerintem az se lesz egy fokkal se jobb. Már csak abból indulok ki, hogy az eddigi tapasztalatom alapján én már veszítettem a reménynek az utolsó morzsáját is. Lehet, hogy van egy játék, ami szerintem alternatíva lesz a Battlefield-del szemben. Modern Combat 5. Nagyjából ugyanilyen harcias játék, és talán, hogyha nem lesz tele bugokkal, meg iszni, akkor lehet, hogy én azt ki fogom próbálni. Meg nem tudom, milyen lesz a gépigénye, de állítólag már valami early access-es Modern Combat 5 felkerült torrent oldalakra, és hogyha élelmes az úriember, akkor le is tudja tölteni. Hamarosan majd rá fogok vizslatni és megtekintem magamnak, és azt hiszem abban ugyanúgy vannak járművek, bár nem tudom, mert még sose játszottam Modern Combat-tal. Még arra sem vettem idáig a fáradtságot, csak egy cikket olvastam róla, de még nem tudtam el odáig időhiány miatt, hogy egyáltalán egy gameplayt megnézek a játékról. De sajnos eljött az idő, hogy én bizony váltani fogok, mert hát ezt így nem lehet, komolyan mondom, srácok. Ha, nem tudom, most próbáltak már annyi patchet csinálni, meg hát adtak is ki patcheket, de minden egyes DLC-vel ugyanúgy visszatértünk a eredeti hibákhoz, az eredetihez, ami mikor még kijött a alapjáték, azokban benne volt, és mindig ugyanazok jönnek elő, ugyanúgy a nulla hiba, hiába fordulsz be a sarokba, ugyanúgy lelő a csávók, mert utánad megy a golyó, vagy a franc tudja mi van, szaranet kód, és még sorolhatnám. Eltűnnek a karakterek, és akkor úgy mászkálnak az emberek a pályán, hogy csak a nevük látszódik, ilyenre is volt példa. Sőt, még nekem olyan is történt egyszer, hogy egy hulla lőtt le engem, és a hulla szépen elmászott. Mármint egy fekvő embernek a karakterét láttam, aki már egyszer elhalálozott, és az mászkált itt. És hát én megtekintettem magamnak a Battlefield Hardline-t, és hát sokan mondják, hogy hú, hát ez mintha jobb lenne, meg mit tudom én, meg azért. Nekem gyerekek, nekem ugyanazok a bugok jöttek elő, de komolyan mondom, ugyanaz a grafikai motor, ugyanaz a esze is, még a HUD is nagyjából ugyanaz, ugyanott helyezkedik el, jó, mit tudom én, nem szürke alapon van, hanem azon barna, vagy akármi, de hát az egy nevetség tárgya az egész. Megpróbálok lecélnégyezni. Jó, hát ez sikerült túlélni, mivel nem tudok mit kezdeni a járművel, így elhagyom a helyszínt. Amúgy is itt húzzák a célt, úgyhogy megpróbáljuk visszaszerezni, elnyomok egy gránátot, mert ott látható, hogy ott, mint a elhalálozások történtek volna. Sikerült kinyírni a fickót, egyelőre én még életben vagyok, állj, pisztoly, jó, őt is sikerült kinyírni. És megmaradtam utolsó túlélőként a pályán, nem hittem volna, de sikerült. Na igen, ez most egy kivételes pillanat volt, amikor adta a játék, és nagyjából az volt, amit gondoltam, hogy lesz. Hát jó, mondjuk azt nem tudtam, hogy a fickó ott kempel, de hát ennyi baj legyen.
komolyan mondom, néha voltak olyan pillanatok, hogyha előttem lett volna egy bozsák, akkor nem elkezdem püffölni, hanem szétmarcangolom, annyira fölbaszott a játék idegileg. Jaj. Sajnálom, hogy ez lett ez az egészből, de... Hát... Ehhez már nem lehet olyan sok mindent hozzáfűzni, legfeljebb csak magamat tudom ismételni. Én megpróbálok alternatívát keresni, meg hát amúgy is megcsinálom még a filmet, és meg az utolsó négy pályának a túravezetését természetesen azt még meg fogom csinálni. De szerintem én onnantól kezdve el is felejtem a Battlefield-t, mintha soha nem is lett volna. Lehet, hogy egy-két Game Night-ra elnézek, de még azt sem mondom biztosra, mert amíg nem próbálják megalkotni ezt a játékot úgy, ahogy eredetileg kellett volna, addig felesleges. Hé, hogy nem esik le az a csávó, kölcsém, ez nagy művészet. Jaj, mit tudom én, amúgy leszettem ezt a The Forest-et is, már a 0.5-ös verziót, ez is ilyen early access-es játék, meg ezek a VR-os csávókákat. Hát ők jó nyomják, úgyhogy én fel vagyok rájuk iratkozva, meg tetszik, amit csinálnak. Ők játszogattak vele, és hát kipróbálgattam. Majd lehet, hogy abból nyomok én is egy gameplay videót, mit tudom én, valamit majd fogok csinálni, de... Szerintem Battlefield-et azt most hanyagolom egy időre, annál is inkább, mert már kaptam egy olyan vádat is egy-két emberkétől, hogy most állandóan mondom, hogy rossz a játék, meg mit tudom én, de játszok vele, meg erről rakok fel videót. Ezt még nem mondtam senkinek, most hát nagyjából sejthető volt, de én már nagyon régóta nem szeretek játszani a Battlefield-del, egész egyszerűen kötelességből csinálom, mert egyszerűen szépen elhullottak mellőlem az emberek, mármint így a szerkesztőtársak, meg... játékos társak, meg egyáltalán mindenféle társak, és lassan azon vettem észre magam, hogy teljesen egyedül vagyok. Úgyhogy, hát eddig bírtam, és akkor majd ezután meglátjuk merre tovább, és elveszíthetjük az összes pontunkat. Hát most itt a C-t azt vissza fogjuk szerintem szerezni. Na, mennyire élelmes lesz az enemy? Na, mennyire élelmes az enemy? Hát, be fogjuk foglalni a C-t, úgy látom. Ó, hát és én nem vettem fáradtságot, hogy elnézen erre az oldalra. De úgy esélyedtem, hogy egy-két játékosnak olyan érdekes a logikája, hogy látja, hogy húzzuk a pontot, de nem számít rá, hogy itt van ellenség. Ez érdekes. Ó, ott a minimapon feltűnt egy gyalogos fickó, úgyhogy meg is fogom vizslatni magamnak, és a C már újfent elkezdett villogni. Azt mondja, ó, tényleg van, gyors visszavonuló. Na tessék, már én utolsó találatnál már vagy 3 méterre eltávolodtam a saroktól, és még azt bekaptam, és így sebződtem le 39 HP-ra. Jaj. Hát ezt nem lehet amúgy sokáig bírni. Egyedül azt sajnálom, hogy tényleg annó, mikor így elkezdtem Battlefield-ezni, én azért választottam ezt a játékot, mert régen benne voltam, hogy COD 4-es klánban, meg előtte Fear Combatban. Hát a Fear Combatot azt azért hagytuk abban, mert sajnos már annyira elavult a játék, hogy egyszerűen nem volt már kivel játszani, mert elfogytak mellőlünk az emberek, de én 5 évig játszottam kb. Az a játék, imádtam. Az a mai napig nálam az etalon. Jó, mondjuk az nem járműves, az egy infantry játék volt, de komolyan mondom, attól jobbat még soha. Szóval én még mondják nekem, hogy jó a Counter-Strike, jó a Call of Duty, a nagy túrót, a Fear Combat, az játék volt a javából. Jó, mondjuk abban annyi volt rossz, hogy tényleg annak nem nagyon volt védelme, és baró sok volt benne a cheater, de hát olyan barokat nyomtunk vele, haver, hogy fú, ez nagyon durva volt. Na mindegy, és akkor utána eljutottunk oda, hogy a klánnak új játék után kell néznie. És akkor már a vaciláltuk, akkor még a Bad Company 2 volt a nagy szám, hogy hú, járművek, még micsoda trailer, meg tényleg az jól nézett ki, meg még annyira nagyon nem is panaszkodtak akkoriba. Meg ott volt a COD 4 Modern Warfare, értelemszerűen, amit nagyon nézé preferáltak, és kipróbáltuk a COD 4-et. És olyan szempontokat választottunk például, hogy lehet a szervert bérelni belőle. Na most BF3-ból egy időben voltak magyar szervek, csak azok baromira nem voltak kihasználva. Mondjuk én akkoriban örültem neki, mert nem is tudtam volna megcsinálni a halálba menet 1-et és 2-t, hogyha nem lettek volna saját szervereink, mert akkor úgy jó volt. Most így a 3-nál azért már kicsit szenvedősebb, mert a szerencsétlen Hunforce-osokat nyígatom állandóan, hogy légy szíves, adjatok már ide kölcsön a szervert, hogy tudjunk forgatni. Na szóval egy darabig voltak magyar szerverek, ez is mit tudom én ilyen jó fejségből ide dobta az éjjel, csak utána, hát inkább nem kellett nekik, minek.
Ott a német szerver fizessenek háromszor annyit érte. Na mindegy, és akkor lényeg az, hogy annó a klánnal azért döntöttünk úgy, hogy kod 4 felé kannikálunk, mert az jobb volt abból a szempontból, hogy lehetett szervet bérelni, mit tudom én, nagyobb volt a rajongótábora akkoriba. Mondjuk akkor én voltam talán az egyik a klánból, akinek így húzott a szíve a Battlefield felé, mert hát azért csak van benne jármű, és egy komolyabb szintet akartam, mert számomra az jelentette a komolyabb szintet, hogyha járművek ellen is nyomulhatok, nem csak az, hogy gyalogosok mennek gyalogosokkal, meg belefárad az ember egy idő után az, hogy fegyverrel a kézbe rohangászol körbe-körbe, legalábbis én belefáradtam. És akkor eljött a Bad Company 2, hát feljöttem a Battlefield.hu-ra, akkoriban még elég tróger gépen volt, és hát úristen, mondom, mit közösség van itt, élet van meg, mit tudom én. És elkezdtem Bad Company 2-zni, meg hát kipróbáltam a Battlefield Heroes, meg a Battlefield Play for Free-t, és a legelső túravezetéseim az Battlefield Play for Free-be voltak, srácok. És elkezdtem itt unalmamba blogolgatni, mert mondom, hát a szerkesztő sose lesz belőlem, azt mit tudom én, láttam a lehetőséget, hogy itt vannak blogok, azt már mondom, csinálok egyet, mit veszíthetek. Természetesen az első pár videómra egyből jött, hogy mit képzelsz te magadról, hülye gyerek, mindenről a szoros videó, nem vagy te senki, meg mit tudom én. Megkaptam ilyet is természetesen, csak hála égnek én nem vagyok az a fajta, aki egyrészt érdekel, hogy más mit mond, mert amúgy ehhez ez kell. Baromira a felismerhetetlenségre szoktam szarni általában, hogy ki mit mond. Ez most nem egomásságot csinálom, csak egyszerűen most én magam szórakoztatására kezdtem ezt csinálni, meg egy tudom én, nem volt jobb dolgom, komolyan mondom. És akkor a lényeg az, hogy tehát harmadik vagy negyedik ilyen videóm után megkerestek engem Trangék BFU-tól, hogy hát nem is rossz az, amit csinálsz, mi lenne, hogyha most már így hivatalosan szerkesztőként csinálnál, és én azóta lettem ilyen Battlefield nagy fan. Elkezdtem csinálni Battlefield Heroes-ból a túravezetéseket, Battlefield Play for Free-ből, mondjuk ezeket egy mostani időben már nem nagyon szoktam csinálgatni, de hát nem tudom, a Battlefield Heroes-ból azért van 11-nehány videóm, az is ugyanilyen túravezetés, meg ugyanúgy Play for Free-ből, most nem emlékszem rá, hogy az összes pályából, de azt hiszem. Csináltam, hát eljárogattam ezekre az eseményekre, mint például a közösségek harca, ahol a lengyel közösség csapott össze a magyar közösséggel, hát akkor a halálosan túró képemmel próbáltam meg streamelni, és akkor kb. 16 FPS-sel ment a stream is, meg nagyjából a játék is, és volt olyankor, hogy bakker, egy ideig én voltam az első, jó, mondjuk ez az kellett, hogy aláaknáztam szépen a lengyeleknek a kijáratát, ők meg hát nem is látták, hogy mivel azt rongyoltak velem, annyira berépáztuk őket. És akkor úgy éreztem, hogy tényleg, ó, micsoda ez, pedig már BF3 se volt egy olyan hűha. A Bad Company 2-nél ott is hát szerencsétlen Simbácsi, amit leszenvedett azzal, hogy hát abba se volt spektátor, értem, hogy miért is lett volna, ez már nagy luxus a mai világban, már mert lehet, hogy mit tudom én, még rászánunk 12 000-et akkor a társ így külön csomagban, mint a Premium, így megadja a egyes emberkéknek a spektátort, mert szerintem a jövőben már ilyenek lesznek. Kapunk majd egy pályát, és akkor örülhetünk magunknak. Na mindegy. Félelmetes, kérem szépen ez a mai világ. És akkor szép lassan már BF3-nál hatalmas nagy közönség volt, még az utolsó Last Capture kupánál is még 20 csapat gyűlt össze. Jó, mondjuk az infantry volt, de akkor is nem 8v8, meg nem járműves, de akkor is volt legalább, mit tudom én, nem akarok hülyeséget mondani, 100 ember, aki úgy gondolta, hogy na hát akkor meg a játszogassunk, meg nem olyan rossz ez, meg stb. És szép rassan megjelent a BF4, és vége lett mindennek. De komolyan mondom, úgy kihalt a közösség, ahogy annak a rendje. Szomorú ezt beismerni, de ez van, kérem szépen, hölgyeim és uraim. És nem tudom merre tovább. Tehát én már a Battlefield-et eltevettem egy pár évre. Amíg az EA lesz a kiadó, addig biztos, hogy ez lesz, szóval. Szerintem majd azt fogja csinálni az EA, hogy vagy elkezdik nem venni a játékait, és szépen elkezd vesztességet termelni, és akkor elkezdenek zuhanni a részvényesei, és akkor, mit tudom én, lesz majd még egy pár játék, amivel megpróbálnak előrukkolni, de véleményem szerint az is egy félkész akármi lesz, és szép lassan még lettép ennek a részvényei, és akkor majd szépen eljön az, hogy hát akkor fölvásárolja valami másik játékkiadó az EA-t, és akkor szépen szétdarabolódik, vagy valami, legalábbis én örülnék, én már szeretném eltemetni az EA-t, úgy, ahogy van. A ellenszenvesebb kiadók egyike számomra az EA, mert
rendkívül arrogánsan viselkednek a játékosokkal, és egyszerűen azt hiszik, hogy még a mai napig lenyomnak olyan nyilatkozatokat, hogy jó, persze, ez egy jó játék, meg mi odafigyelünk a játékosok véleményére, meg very nice. De ez tévedés. Ők csak, ezek majdnem olyanok, mint a politikusok. Hogy, hát izé, nem baj, sokba kerül a benzin, izé, kevés a fizetésed, de fejlődik a gazdaság, szóval. És akkor kész tényekkel állítod, de kérem szépen, emberek éheznek. Nem, a gazdaság az fejlődik. Szóval, itt nincs miről beszélni lassan már. Mindenesetre már nagyon elkanyarodtam megint, az állás jelenleg 352 tiket a oroszok javára és 142 tiket az amerikaiak javára. Hát kisebb-nagyobb harcok állán azért sikerült megtartani a kontrollpontjaink egy részét. Most jövök ide vissza a délre és megpróbálok ráijeszteni az itt található enemikre. Csak szép sunyiba. Na. Jössz, jó, és már is jön a gyerek, már is jön. Jó van, egy emberre sikerült végezni. Jaj, 35 HP, és most mérnökkel jöttem le, figyelitek? Ezzel is sikerült végezni, hála égnek jött hátam mögött ilyen támogatás. Ó, ott az jön az a hülyeség. Na jó, mondjuk panaszkodtam itt, hogy nincsenek járművek, hát igen, most megkaptam. Csak az a gáz, hogy szerintem rajtam kívül most nincs itt más mérnök, és hát egyedül azért kicsit sokáig fog tartani, meg... Az baj, ennek olyan fegyvere van, hogy nem tudok olyan helyre búlni, ahonnan ne tudna megsebezni, mert ha egyszerűen megint belül a falra, én akkor is sebződök. Nem minden, úgyhogy el is haláloztam szépen. Jaj, már gondolkoztam amúgy az Arma 3-on is, hogy izé, csak az a gáz az meg már túlságosan is realitupusra vette a figurát, mert ott tényleg izé mászol egy órán keresztül az erdőbe, amikor egyszer csak pff, kapsz egy fejest, azt akkor még game over. De értünk a mi járművünkbe, és már sikerült a második áldozatomat begyűjteni. Nagyon jó, nagyon jó. Segíteni kéne egy kicsit a fiúkot, hogy befoglaljuk az A pontot. Egyelőre nem tudom, hát igen, ezzel a járművel nem tudunk oda menni. Legfeljebb csak megkerülni tudjuk. Haj. De úgy azt nem értem, hogy tényleg izé, miért nem lehet úgy megcsinálni egy pályát, hogy legyen rajta infantri rész is, mit tudom én, meg legyen rajta ilyen nagy nyílt terep is. Hát azért voltak olyan pályák még a BF3-nál tényleg, hogy azért azok nagyok voltak, azért ha elejétől elindultál végig, azért kellett egy 10 perc, hogy a pálya egyik végétől a másikig menjél. Satszper köböl. De most nem, én nem találkoztam olyan pályával, amire azt mondtam volna, hogy uha, hát ez nagy. Mit tudom én, a BF3-nak a felújított pálya, az Operation Firestop 2004, Caspian Boulder 2014, GoFuFu már 2000... Jó, de ezek már mind felújított pályák, ilyen új pálya kellett volna, nem felújított. Vagy mit tudom én, még egy akármi sem, nem mindegy. Érdekes. Raktak még bele ilyen lövöldözős robotot, de most komolyan mondom, én nem tudom, ki az, aki élvezkedik azzal, mert hát... Én még nem láttam emberkét azzal úgy komolyan pusztítást elérni. De biztos van, aki erre képes, csak nem tudom, hogy most ez közel mennyire hatásos. Még fél perc van hátra a játékból, kérem szépen, hölgyeim és uraim. Köszönöm szépen, hogy az előző három túravezetést, Dragon Seed-es túravezetést megnéztétek, és köszönöm szépen azt is, hogy az utolsót, a Peer Market-est is nyomon követitek. Jövőben, amíg nem jön ki az újabb Battlefield 4-es DLC, ami vélhetően megint elég nagy kavarodás fog okozni a játékba, addig egyéb gameplayekkel próbálok meg nektek szolgálni, majd kiderül, hogy mi lesz az, még én magam sem tudom, utána kell néznek a dolgoknak. Hát, hölgyeim és uraim, remélem tetszett ez a műsor, amit láttatok, találkozunk egy újabb játék epizódjába. Sziasztok, addig is jó pihit mindenkinek!